Szeretettel köszöntök mindenkit! A legfontosabb ahhoz, hogy megértsük, hogy pontosan mi zajlik most körülöttünk, és mi történik velünk, hogy megtudjuk, hogy honnan ered ez a koronavírus, és kik, hogyan, miként szabadították ránk, vagy szabadult ránk. Azt már nagyon sokszor elmondtam, hogy vírus van, és sokan meg is betegednek a vírustól, de most már azt is halljuk, azt is látjuk, hogy folyamatosan változó vagy mutálódó vírusról beszélnek a szakemberek, folyamatosan újabb és újabb oltásokról beszélnek majd a szakemberek, és ez egy ilyen végtelen történetté fog alakulni. A legvalószínűbb forgatókönyv az, hogy végső soron itt marad velünk ez a vírus, és majd meg fog szelídülni. Csak hogy közben évek telnek el. És ezek alatt az évek alatt kialakul egy új világrend, amelyet ma már nem csak Klaus Schwab, a Világgazdasági Fórum elnöke mondott ki, de elismerte Szijjártó Péter, Magyarország külügyminisztere is. És Magyarország bénultan asszisztál ehhez az új világrend kialakításához, ahogy egyébként a legtöbb európai ország azt teszi. És olyan új világrendről beszélnek, amely eddig világháborúk után alakult ki. De mi van akkor, hogyha valójában már egy harmadik világháború kellős közepén vagyunk, csak éppen nem tűnt föl nekünk? Itt látható mögöttem egy eleme annak az úgynevezett titóvonalnak, a déli védelmi rendszernek, amelyet az 50-es években Rákosiék szovjet parancsra építettek ki, mert akkor úgy gondolták, hogy a harmadik világháború az majd itt fog kezdődni a magyar-jugoszláv, most éppen magyar-szerb határ közelében, mert a szovjet vezetés akkor Titót az imperialisták láncos kutyájának nevezte, de valójában nagyon kevés esély van arra, hogy a harmadik világháborút majd ilyen vasbeton bunkerekkel, ilyen harckocsi állásokkal fogják megvívni. Sokkal valószínűbb, hogy egy harmadik világháború esetében, amikor megszűnnek a nemzetközi egyezmények, amikor a lovagiasságot, a minden áron való győzni akarás, a túlélés érdekében való győzni akarás fogja majd helyettesíteni, akkor nagyobb annak az esélye, hogy biológiai fegyverekkel, vagy éppen vegyi fegyverekkel fogják vívni majd azt a háborút, hiszen sokkal könnyebb egy győzelem után újraindítani az életet a megszállt területeken, hogyha nem robolják le a gyárakat, az épületeket, az infrastruktúrát. A biológiai hadviselés tulajdonképpen egyidős az emberiséggel. Így például a visszavonuló seregek hullákat hagytak a kutakban már az ókorban, hogy ellenségük ivóvíz hiányában ne üldözhesse őket. Ciro Trevigianato mikrobiológus a New Scientist című labban közölte véleményét, amely szerint az ókori hettiták például fertőzött kosokat küldtek az ellenséges területekre, hogy tularémiával, egy pusztító bakteriális fertőzéssel gyengítsék le a lakosságot. Korabeli feljegyzések szerint 1346-ban a Krím-félszigeten Kaffa városát ostromló tatárok között megjelent a közép-ázsiai eredetű Pest is. Az ostromlók soraiból ezrek haltak meg a járvány következtében. A tatárok a pestises lótetemeket hajítógépekkel lőtték be a várba. Kaffa védőinek ellenállását megtörte a várfalakon belül kitörő pestis járvány. A 15. századi huszita háborúk során pedig Karstein várának ostrománál emberi hullákat és hordókba gyűjtött emberi ürüléket egyaránt lőttek hajítógépekkel. Az első világháborúban aztán a németek titkos biológiai hadviselést folytattak semleges országokban. Nagykövetségi épületeikben kis mikrobiológiai laboratóriumokat működtettek, hogy takonykór és lévfene baktériumokat tenyésszenek. A franciák valószínűleg szintén próbálkoztak a német katonai lóállomány fertőzésével. A két világháború között számos ország, például Kanada, az Egyesült Államok, Nagy-Britannia, Franciaország, Szovjetunió, Olaszország, de egyébként a Magyar Királyság is intenzív biofegyverfejlesztést folytatott. Általánosan elterjedt vélemény volt, hogy a jövő háborúja bakteriológiai vagy vírusokról szóló háború lesz, valamint, hogy e téren Németország a vezető hatalom. Valójában éppen a harmadik birodalomban nem folytak ilyen laboratóriumi vizsgálatok, munkálatok, ugyanis Adolf Hitler azt kategórikusan megtiltotta. Ellenben a második világháború kirobbanásakor német megszállás alá került a francia biofegyverfejlesztés színhelye, a Párizs közeli Le Boucher-ban működő úgynevezett járványmegelőzési laboratórium, ahol a németek a kutatási naplókat és tervrajzokat is megszerezték.
Valójában nem járvány megelőzési laboratórium volt, hanem éppen ellenkezőleg járványok kitörését akarták elérni a laboratórium által. A jelenlegi világjárvánnyal kapcsolatban is rendszeresen felröppennek azok a találgatások, ami szerint eredetileg a wuhani virológiai laboratóriumból szabadult el ez a vírus. A wuhani laboratóriumot egyébként nagyrészt a kínai kormány alapította, és a Kínai Tudományos Akadémia működteti, de korábban amerikai óriáscégek is támogatták. Egyébként nem is akárki, hanem az Amerikai Egyesült Államok elnöke Donald Trump és külügyminisztere Mike Pompeo jelentette ki még tavaly tavasszal, hogy komoly mennyiségű bizonyíték áll a rendelkezésükre arra vonatkozóan, hogy az új koronavírus ebből a wuhani laboratóriumból származik. Ezzel együtt tudósok is megszólaltak. Egy norvég virológus és egy brit tudós az egyik legismertebb tudományos folyóiratban megjelent tanulmánya szerint a wuhani koronavírust, hogyha nem is ember hozta létre, de mesterségesen belenyúlhattak a struktúrájába. Néhány nappal ezelőtt pedig Roland Wiesendanger, a Hamburgi Egyetem kutatója jelentette ki, hogy a vírus minden kétséget kizáróan a wuhani laborból származik. A wuhani labor a világ egyik legnagyobb denevér vírus gyűjteményével rendelkezik. Wiesendanger szerint nagyon valószínűtlen, hogy a denevérek természetes módon jutottak Wuhanba, mert nagyjából 2000 kilométerre van onnan az élőhelyük, és denevérrel egyébként a helyi piacon sem találkoztak. Szintén a napokban jelent meg dr. Stephen Quake tanulmánya, amely szerint 98,8% a valószínűsége annak, hogy az új koronavírus nem természetes módon került át állatról emberre, hanem egy laboratóriumból szabadult el és okozott pandémiát. A kutató felhívta arra a figyelmet, hogy amíg a korábbi koronavírusok okozta járványok esetében csupán pár hónap kellett ahhoz, hogy kiderítsék, melyek a gazdaszervezetek és a közvetítő szervezetek, például a MERS esetében a TEVE volt az, addig az új koronavírus esetében már 13 hónapja nem találják egyiket sem. A kételyeket eloszlathatta volna a WHO, tehát az Egészségügyi Világszervezet nyomozó csoportja, csak hogy Kína folyamatosan akadályozta ennek a vizsgálóbizottságnak a megérkezését és aztán a munkáját is Kínában. Mire aztán a WHO nyomozói megkapták az engedélyeket a kutatásra, a Daily Mail információi szerint a wuhani labor által készített nagyjából 300 tanulmány több száz oldalnyi anyaga tűnt el az intézet adatbázisából, köztük olyanok is, amelyek az állatokról az emberre terjedő betegségeket vitatták meg. Érdemes megemlíteni azt, hogy a laboratórium tanulmányaiból az a kutatási anyag is eltűnt, amelyet Shi Zhengli wuhani virológus vezetett, aki különféle denevérektől vett mintákkal kísérletezett. Azzal, hogy Kína jóval több, mint egy évvel a koronavírus járvány kirobbanása, vagy legalábbis hivatalos nyilvános kirobbanása után engedte csak be a WHO kutatói, nyomozóit a területre, illetve Wuhanba, és ráadásul még ott a terepen is akadályozta a munkájukat, illetve nem minden adatot adott át nekik, csak erősíti azokat a kételyeket, amelyekről az előbb beszéltem. A gyanút az is fenntartja, hogy Kína mindenkit megfenyeget, aki ki akarja vizsgáltatni a laboratóriumi eredetet. A kommunista birodalom például több intézkedéssel nehezítette az ausztrál termékek behozatalát. A lépésekre azt követően került sor, hogy Canberra áprilisban független vizsgálatot sürgetett a koronavírus járvány forrásának meghatározására. Végül a WHO bejelentette, hogy tulajdonképpen nem derítettek ki semmit Wuhanban, és még évekig nem fogjuk megtudni egyértelműen, hogy honnan is indult el ez a vírus. Akik azt akarják, hogy felejtsük el azt a feltételezést, hogy akár egy ilyen laboratóriumból szabadult el a vírus, vagy ne adj Isten, egy biológiai háborúban állunk éppen, azok azzal szoktak érvelni, hogy ez minden alapot nélkülöző összeesküvés elmélet, amelyhez hasonlóra még csak példa sincsen a világtörténelemben. Pedig ez nem igaz. Hiszen pontosan egy ugyanilyen eset történt, méghozzá szintén egy kommunista diktatúrában 1979-ben. 1979 áprilisában ugyanis egy titokzatos biológiai fegyver elszabadult az egyik szovjet laborból. Az eredmény 68 emberi áldozat és ismeretlen számú elhullott állat. Napjainkig rejtélynek számított, hogy pontosan mi okozta a pusztítást. Közel 40 év kellett ahhoz, hogy a gyilkos organizmust a tudósok leleplezzék. A gyilkos egy közismert baktérium volt, ám hogy pontosan milyen, arra csak a kórokozó genomjának feltérképezése után sikerült rájönni. Az eredmények alapján a
lépfene kórokozóját módosítgatták a szovjet tudósok abban a bizonyos laboratóriumban, hogy egy még halálosabb fegyvert kreáljanak a mikroorganizmusból. A laboratórium levegőszűrő berendezése romlott el, így szabadult ki a baktérium. Nyugati szakértők már akkor sejtették a baleset jellegét, de a szovjet hatóságok tiltakoztak, és valóban hihetetlennek tűnt, hogy egy nagyváros belsejében ilyen jellegű tevékenység folyhat. A Szovjetunió széthullása után azonban 1992-ben Kanatjan Alibekov orvos ezredes, a későbbi Ken Alibek, a biopreparát orvosbiológiai ügyekben felelős első igazgató helyettese családjával az Egyesült Államokba szökött, részletesen informálta a CIA-t, sőt egy olvasmányos könyvben is elmesélte élettörténetét, így derült ki aztán, hogy pontosan mi is történt annak idején, 1979-ben a Szovjetunióban. Azok számára, akik még mindig azt gondolják, hogy elképzelhetetlen, hogy valójában biológiai hadviselés zajlik jelenleg a világon, szeretném jelezni, és szeretném őket sokkolni azzal a ténnyel, hogyha esetleg nem hallottak még róla, hogy jelenleg is zajlik, méghozzá évek óta mikrohullámú fegyverekkel csata a világ több pontján is. Titokzatos hangra panaszkodtak és agykárosodást szenvedtek a kubai és kínai amerikai nagykövetségen dolgozók néhány évvel ezelőtt. A napokban megjelent vizsgálati eredmény szerint a sérüléseket nagy energiájú mikrohullámú sugárzás okozhatta. 2016-ban az Egyesült Államok havannai nagykövetségén szolgáló diplomaták jelentették először a később ezért Havanna-szindrómának elnevezett jelenség tüneteit, de másfél évvel később Kínában, szintén az amerikai nagykövetségen ugyanez megismétlődött. Egy hirtelen érkező pulzáló hangot hallottak, amely hallhatóan nem az épületen belülről származott, majd ezt követően fejfájás, szédülés, egyensúlyvesztés, látás- és hallászavarok, átmeneti sükettség és kognitív zavarok jelentkeztek. Egy frissen nyilvánosságra került National Academies jelentés alapján egy szakértő a Frey hatásként ismert jelenséget nevezi meg valószínű okként. Ez a hatás a nagy erejű mikrohullámnak kitett emberi testben keletkezik. Az már a 60-as években kiderült, hogy a nagy energiájú mikrohullám képes tönkretenni a bonyolult fegyverrendszereket, ezen belül kifejezetten az elektronikai eszközöket. Ezért a mai napig folynak mikrohullámú fegyverekkel kísérletek. A nagyhatalmakon kívül közel tucatnyi ország foglalkozik jelenleg is hasonló kutatásokkal, így még az elkövetők nemzetiségére is csak tippelni lehet. Sajnos az a helyzet tehát, hogy a harmadik világháború, vagy akár már a jelenleg zajló háborúk, azok már nem ilyen bunkerrendszerekkel fognak majd zajlani, sőt, ki kell, hogy ábrándítsak mindenkit, el kell ugyanis felejtenünk a lovagias küzdelmeket, el kell felejtenünk a régi csatákat, amikor nyílt sisakkal egymással szemben álltak az ellenfelek vagy az ellenségek. A modern háborúkat már biológiai fegyverekkel, vagy akár mikrohullámú fegyverekkel vívják, és fogják majd a jövőben vívni. Ezek nemtelen háborúk, nemtelen eszközökkel.